Sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah, when I'm at the mall, everybody just can't lock them all. And when I'm at the beach, I'm in the speedo trying to tan my cheeks. This is how I roll. Come on, ladies, it's time to go. Hit to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Watch. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Szoros lesz ez a verseny. Hogyan éreztétek magatokat tánc közben? Hát, kicsit zavarba gyűjtünk, de jó volt. Most hallgassuk meg a zsűri értékelését. Eszenyi Enikői a szó. Nagyszerűek voltak, fiúk, így tovább. Gratulálok! Keresztes Ildikó. Hát fiúk, én szó sem jutok. Ez brutál jó volt. Oroszlán Szanyi. Szerintem mehetett volna kecsesebb és harmonikusabb is a dolog, de hát ez most így sikerül. Puzsér Róbert. Milyen srácok? Rég nevettem ilyen jót. Csak az a baj, hogy ti ezt komolyan is gondoltátok. Köszönjük a zsűrinek. Fiúk, ti most maradjatok itt. Most megkérem a Wildcat csapatot, hogy fáradjon fel a színpadra, és hallgassuk meg együtt a végeredmény hirdetést. Tisztelt zsűritagok! Legyetek szívesek, szavazzatok! Eszenyi Enikői a szó. Mindkét csapat nagyon jó volt, szuperek voltatok, de ma sajnos a lányoknak kell hazamenniük. Köszönöm. Keresztes Ildikó. Kimentek ez a lányok. Eddig a lányoknak 2 szavazatuk van. Eddig úgy áll, hogy nekik kell hazamenni. De még hátra van 2 zsűritag. Oroszlán Szonya. Hát, nekem egy tánc sem tetszett, de mivel, hogy válaszolnom kell, és ezért fizetnek, tehát lányok, ti maradtok. Fiúk, nem Most pedig következzen Puzsér Róbert. Egyik tánc sem tetszett igazán, de én a fiúkra szavazok. Köszönöm. Akkor hát eldőlt a verseny. A Tutu Dance School lett a legjobb tánccsoport cím birtokosa. Gratulálok, fiúk! Nagyon ügyesek voltatok. Sajnos most nem tudok nyereménytárt nyújtani, mert tudjátok, válság van. Akkor hát szóljon a búcsúdal a Wildcatsnek.